Oda felett jönni a közös biztonságról, biztonságról, olyan csinálják. Gyere! A feladat tartunk. Agad! Óvatosan. Oké? Annyira lényeg, hogy bulizni kell. Most tudja, az jön. Gyere! Oké, ha tudod, akkor gyere be. Jó? Na, közelebb, ne kések, nyugodtan, közel. Ez az, szuper! Hogy bulizni kell a fájtól, jó? Nagyon jó, szuper! Na, akkor kérdezzük, hogy mindenkinek üdvözlő felhúzsán, és sokan vagyunk. Most nagyon király vagyunk. Mert a... Nagyon jó, királynak. De... Tudjátok, megint bírunk ott, megfelél, Tomi. Na hatalom, amíg itt lehet, hogy szavarodnánk mindenki. Még csak hangulatból nézni, most kívánok kint. Igen, fogalmuk sincs róla, mi a szeretet mindenki. Sincsen bajom, Csíkó, jó? Figyelem, háromra számolok vissza, mindenki azt mondod, hogy nem lehet csíkot kezdeni, hogy számolok vissza! És egy, két, hat, és... Sziasztok!